10. Öt, 4, 3, 2, 1. Right, sima jobb. Vége bukkan, a bukkan után 60 a jobbon mész, és a 60 vége egy bal 2 bent tartod, aminek a végét már fékezed, mert rajta jobb 3 szűken Zsuvad Razsé harmadikos, azon a bal 3 késő, második gumi mögé, a végén balon maradsz, és jön a jobb 23 nagyon kintről, negyedik teli, második gumihoz, a végét kiengeded a 80 balonra, ott fölkapcsolsz hatodikig, és a vége sima bal poros középen fék, mert jobb 2 rövid szűken, negyedikes és 30-ra bal 3, 23, két gumi egy éven, negyedik, a vége hidas, és jön a jobb 2 második gumihoz, negyedikes, és jön a ritmus rész, a bal 2 negyedik későn, rajta a jobb 2 egy gumi negyedik, és rajta a bal 3 szigorú harmadik, azon a jobb 3 szigorú harmadik gumi egy, és rajta a bal 3, amit belengedsz a jobb 2 korán tempóba, azt áttolod a bal 2 balon továbbba, és 50 még egy jobb 3 szigorú későn, jó a tempó, és 20, bal 3 dobál, amit belengedsz az 50-en át a jobb 2 korán tempóba, azt áttered a bal 2 balon továbbba, és a 80-ban végén balon maradsz, és jobb 3 szigorú későn, két gumis. És rajta lesz egy bal 3, nagyon bent tartod a balon, mert rajta a jobb 4 szigorú későn, második gumihoz, másodikos, lehet Razsé, és ezt már tolod is át egyből a bal 2 tempóba, innen tolod át a bal 2 tempó egy gumisba, azt a jobb egy gumisba, azt a sima balba, és 80, a 80 vége bal 2 bent tart későn, hatodik elfér, és a 40-ben fék, mert jobb 4 későn, második gumihoz Razsé, és 40 jobbonnal távozunk, aminek a vége egy bal 3 szigorú késő, közepéről kiengedett, kicsit lehet poros, és 200, nagyon jól jössz vele, 200 vége balon, és jobb 223, hosszú, kintről kezdett későn, lendületesen, ötödikkel, a végén negyedikkel gyorsítasz ki az elágalod, behúzod, és ha meglátod a táblát, akkor engeded ki a sima jobbra, és a sima jobb után 80 a jobbon, és a vége bal 3 szigorú, és jön a tempós rész, a gyors jobb 2 szűken tempó, azt áttolod a bal 2 tempó későbbre, és 80 vége jobb egy tempó szűken, azt áttolod a 30-től át a bal 11 tempó vége balonba, aminek a vége egy jobb 2 szigorú egy gumis úton gumihoz, és ezt belengeded a sima balba, toljad át, és a vége jobb 3 nagyon szűken bokoralában fék, negyedikig, mert bal 4 késő, két gumi lehet Razsé. Nagyon szép! Jobb 3 korán, egy gumis vége, kienged a 60-ra, 60 vége egy jobb egy szűken, és 100, a 100 emel a jobbon, a vége bukkan után fékezer, mert bal 4 két gumi elág. A bukkan után van a fék, mert bal 4 két gumi elág. Jaj, de szép, és 100 célba vagyunk. Nagyon jó volt, Kuperó.